visszatértem, immáron az ötödik résszel, el se hiszem. Most egyébként egy tök másfajta videót hoztam. Igazából hát nem úgy tök másfajta, mert ez is a nosztalgiáról, meg a dolgokról, ami eszembe jut, arról szól, csak én most bele szeretnék építeni valamit, hiszen én elmondtam minden egyes videómban, hogy szívesen válaszolok kérdésekre, hogyha küldötök nekem. Tehát ha írtok privátban, és megkérdeztek valamit, akkor előbb vagy utóbb én azt megpróbálom beépíteni a videókba. Na most is ez történik, hiszen kaptam egy kérdést Robitól, nem a nagyobbik felső zsolcai unokától, hanem, de az a baj, na itt követtem el a hibát, mert nem kérdeztem meg tőle, hogy bemondhatom-e a teljes nevét a videómban. Úgyhogy azon gondolkodtam, hogy azt mondjam, hogy jé, Robert, vagy jé, Robi, de aztán meg rájöttem, hogy ez valami borzalmas blikciknek hangzik, hogy jé, Robert, 29 éves, felső zsolcai lakos összeverekedett egy seprűvel, majd lopott biciklin távozott, hasonló, hogyha most azt mondanám, hogy jé, Robert, úgyhogy nem most Robi lesz, remélem szólíthatom így, aztán majd legközelebb nem felejtem el megkérdezni, hogy hívhatom-e a teljes nevükön, egyébként ki fog derülni szerintem, hogy kiről van szó, nem is olyan lényeges egyébként, vagyis hát nekem lényeges, hogy ki kérdezte, csak az nem lényeges, hogy bemondjam-e a teljes nevét, vagy sem, szóval most tök feleslegesen elvettem magam egy percet ebből a videóból, magamtól egy percet ebből a videóból, hogy most ezen filózok. Na minden esetre ezt majd jobban megszervezem legközelebbre, viszont na, a kérdés arról szólt Robitól, egy nagyon kedves kérdés, és nagyon kedves embertől jött ez a kérdés. Köszönöm neked. Az volt a kérdése, hogy látássérültként, vagy hát vak emberként lehetne szinkronizálni. És most mielőtt felhördülnek a kollégák, nyilván nem arról van szó, hogy én most bárkit nyomnék, vagy én el szeretném venni bárkitől a munkát, mert így is tudjátok, hogy tisztában vagyok vele, hogy milyen nehéz ez a szakma, és nagyon sok nívós szinkron színésznek, vagy színésznek, vagy színésznőnek egyébként sincs munkája, tehát nem erről van szó, bocsánat, ez csak egy theoretical kérdés, egy teória, most csak eljátszok egy kérdéssel, válaszolok egy kérdéssel, szóval ez csak egy képzeletbeli dolog, én arra válaszolok, tehát ez most itt nem fog történni ezzel semmi, csak egy tök érdekes kérdés, arról is lehetne szó, hogyha mondjuk valaha egy színész soha ne történje meg, de elvesztené mondjuk a látását, akkor tudná tovább szinkronizálni, akkor nézzük így. És azon gondolkodtam, hogy ez hogy is lehetne, tehát full-on belegondoltam, hogy akkor hogyan is lehetne ezt kivitelezni. Nézzük lépésről lépésre, vagy katyvasz lépésekben, de valahogy nézzük. Szóval kezdjük el valahol. Na most ugye a legevidensebb dolog az, hogy látni kellene a színésznek a száját, ugye. Ha nem látod, mi marad? Csak a hang. Na most ezzel az a probléma, hogy ugye én úgy szoktam, és lehet, hogy nagyon sokan úgy szokták, ezt nem tudom, de biztos vagyok benne. Ha én úgy szoktam, akkor pláne mások is úgy szokták, hogy nem csak a hang, sőt nem a hangra támaszkodom, hiszen valahogy a képernyőn a színész 1/10 másodperccel hamarabb kinyitja a száját, mint hogy a hang megérkezzen a fülesbe. Most ezt nem tudom, hogy miért, vagy hogy van, vagy hogy nem, de akkor is van 1/10 másodperc, amit csak látni lehet, hogy hamarabb megszólal, hamarabb nyílik a szája a színésznek, vagy a színésznőnek. Most erre nem tudok válaszolni, hogy miért. Most Tamás a férjem biztos csak annyit mondaná, hogy because physics, csak mert fizika, de én erre nem tudok válaszolni, ez csak egy érzés, én érzem. Szóval ezáltal azt szoktam csinálni, hogy a mondataim első felét konkrétan egyszer elolvasom és megjegyzem, és onnastól kezdve én nem nézek le a papírra, tehát én nézem a színészt, és bam, ahogy látom, hogy megmozdul a szája, már kezdek is beszélni, és a mondat második felére nézek vissza a papírra, hogy képben legyek, tehát nekem az a fejemben van a mondatoknak az első fele, én akkor várom, hogy megmozduljon a színész szája, és csak a perifériás látásomból tekintek le a mondataim második felére. Szóval itt lehet, hogy elcsúszna ezen a történet, de még nem biztos. Ugyanis vannak csodálatos hangmérnökök, vágók, akik
hogyha később is kezdesz el vakként beszélni, tehát csak akkor kezdesz el beszélni, amikor meghallod a hangot, akkor ők ezt oda tudják vágni. Persze extra időigényes a dolog, nem tudom, hogy ez hogy kivitelezhető, én csak azt mondom, hogy kivitelezhető, csak nyilván időigényes. Illetve is most jutott eszembe, látod, Robi, hogy felteszed ezt a kérdést, és eszembe juttattál valamit, amit rohadtul elfelejtettem az évek során, hogy azt is lehet, hogyha például én ott lennék egy vak szinkron színész mellett, vagy egy olyan ember mellett, aki szinkronizál vak emberként, ugye azt is szoktuk csinálni, hogy amikor tök sokan állunk a mikrofon előtt, akkor nem mindenkinek jut füles. És ilyenkor azt szoktuk csinálni, demonstrálnám, hogy mit szoktunk csinálni. Azt, hogy ha nem jut egy színésznek egy füles, akkor megfogjuk a vállát, meg szoktuk fogni a vállát, fogjuk végig a vállát, és ahogy elkezd beszélni a karaktere, akkor így megbökjük. Most ezt mutatom, de mekkora, bocsánat, szóval mutatom közben, de mondom is, hogy mit csinálok. Tehát az történik, hogy fogjuk a színésznek a vállát, és megnyomjuk. Tehát így megbökjük a színészt, hogy kezdj el beszélni, mert a te karaktered van soron, tehát hogy beszélj, hogyha éppen nem jutott neki füles, és nem hallja. Szóval ez esetben, hogyha úgy állnál mellettem, hogy nem látod a képernyőt, csak hallod, akkor én mondjuk azt mondom, hogy akkor 3 vagy 4 tized másodperccel azelőtt, hogy a karaktered elkezdene beszélni, akkor én megbökném a vállad, és mire ez a reakció, tehát ez a láncreakció beindul, hogy felfogod, hogy én megböktem a vállad, és akkor mondani kell a szöveget, akkor tök jól kijön az egész. Tehát ez is lehet egy opció például. Illetve, ugye, oké, tehát akkor mondjuk azt, hogy attól, hogy nem látod, akkor azt még lehet, hogy át lehet ugrani, át lehet hidalni. De például térjünk arra rá, hogy nem tudom, hogy működik az, hogy olvasod a szöveget. Tehát én azt tudom, hogy ki lehet úgy nyomtatni, biztos vagyok benne a szöveget, brej, úristen, ez most elég tudatlan tőlem, remélem, hogy jó. Valamelyik pronunciation, valamelyik kiejtés biztos, hogy helyes. Kérlek, take your pick, válaszd a jót, kérlek, nézd el nekem most ezt az egészet, de hogy tudom, hogy ezáltal el tudnátok olvasni a szöveget, csak azt nem tudom, hogy ahogy olvasod, az mennyi idő. Tehát, hogy én nem tudom, hogy ahogy ezt így olvasnád a kezeddel, akkor nem tudom, hogy mennyi idő, amíg ez átjönne abba, hogy tudod is mondani, ami oda van írva. Mert ezt nem tudom, ezt meg kellett volna kérdeznem, most megkérdezem, és lehet kommentben válaszolni. Biztos, hogy kell, hogy legyen, hogy ez működjön, mert egy másik hölgytől, Vikitől, lánytól, nőtől, embertől kaptam egy tök jó sztorit, amit nem biztos, hogy megosztok most itt, amíg nem kapok rá zöld utat, de az volt a lényege, hogy tudom, hogy volt egy ilyen workshop, ahol ők részt vettek, és bizony ki volt nekik nyomtatva ezzel az írásmóddal, és akkor biztos, hogy kellett, hogy működjön, hát biztos, hogy full gyorsan tudtok így olvasni, és mondani közben a szöveget. Hát olvasni biztos, de hogy közben mondjátok is, szóval ebben sem látok semmit, ez működhet. Olyan helyeken, ahol digitálisan olvassák már a színészek a szöveget, tehát nincs kinyomtatva, és tableten van, az nem tudom, hogy működhet, azt nem tartom valószínűnek, de hogyha olyan lenne a dolog, akkor biztos kinyomtatnák nektek, tehát egyelőre úgy gondolom, hogy akadályon nem lenne egy vak szinkronizáló színésznek, akkora akadálya nem lenne. Időigény az biztos, hogy lenne, de egyelőre nem látom, hogy ez annyira kivitelezhető lenne. De most, hogy ennyi negatívumot, vagyis hogy ennyi miért nemet hoztam fel, most szeretnék mondani valamit, ami miért igen. Tehát, hogy miben igen. Például tökre el tudom képzelni a tömegezést, hiszen ott nem kell látnotok, hogy mi történik, hiszen a szinkronrendezők tök jól elmondják, tök jó instrukciókat adnak, hogy mit is kell csinálni, tömegben vagytok, nem vagytok egyedül, és ott gyakorlatilag
mentek a többiek után. Ott tudnak titeket a többiek is instruálni, szóval ez egy kivitelezhető dolog. Illetve a tömegből, mint a múltkor meséltem, akkor mondtam azt, hogy szokott olyan lenni, hogy lány egy, lány kettő, tudjátok, egy-egy mondatra kiemelnek embereket, és akkor ugye azt lehet. Tehát most így egy mondatot megjegyezni, meg tudtok, szóval azt simán el tudom képzelni, hogy a tömegből egy-egy mondatos szerepeket simán, és így úgy gondolom, hogy szerintem körbelőttem, hogy mik lehetnek esetleg a problémák, vagy mik nem lehetnek a problémák, illetve hát otthon saját magatoknak gyakorolni lehet, meg hát ugye a sok fan szinkron az létezik, szóval otthon magatoknak is lehet ezzel gyakorolni, hogy fölveszitek kedvenc szereplőiteknek a videóira, és akkor így magatoknak így vissza lehet hallgatni, meg barátaitoknak megmutatni, illetve hát még olyat is lehet, hogy amikor nincs, tehát reklámokba is működhet, hiszen ott is csak egy-egy mondatokról van szó, illetve van, amikor többről, bocsánat, ezt nem terveztem be, szóval van, amikor több mondatot is kell, de 30 másodpercnél általában nem több egy reklám, szóval nem lehet olyan sok szöveg, hogy ne tanulnátok meg, illetve az, hogy otthon, tehát ugye van olyan is, amikor kaptok az, hogy 1 perc, vagy 1 perc 45 másodperc, és mondjuk ez egy belső tréning videó, vagy egy nyelvtanító videó, vagy bármi ilyesmi. Az a lényeg, hogy nem szájszinkronról van szó, tehát nem kell szinkronban beszélned egy karakterrel, hanem megvan adva a szöveg, és akkor csak annyi, hogy ebbe az 1 percbe, 1 perc 45-be férjetek bele, és akkor az is tök jó, mert akkor az meg arról van szó, hogy a legjobb tudásod szerint felveszed abban az adott időintervallumban, amit megadnak nektek a munkáltatók. Úgyhogy ezeket tudom elképzelni. Nem hiszem, hogy ez egy valós, az első része egy valós dolog lenne, ami most megvalósítható még, de a második része az szerintem tök valahogy, amit mondtam. Illetve kérdeztem még ugye azt, hogy nem csak maga a szinkron, hanem ugye, hogy a tömegközlekedés. Tehát, hogy tömegközlekedni tudnának csak, mert hogy az volt a mondás, hogy hát gyakorlatilag minden szinkronos, vagy a legtöbb szinkronos, meg színész vezet. És hogy tömegközlekedéssel nem biztos, hogy lehetne ezt megoldani. Na most elárulok egy titkot, hogy amíg otthon laktam, és otthon voltam, otthon jártam a szinkron stúdiókba, csak tömegközlekedtünk. Mert a családban nincs jogosítvány, nekem 29 évesen lett meg a jogosítványom, úgyhogy tömegközlekedésben nyomtuk a dolgot, és működik. Tehát nem lát, néha még szerintem egyébként áldás is a tömegközlekedés, mert úgyis előbb kalkulálsz, mert persze késnek a buszok, meg késnek a villamosok. Na de ha belekerülsz egy dugóba, az sokkal kiszámíthatatlanabb dolog, mint az, hogy jaj, a busz, az majd késni fog 10 percet. Persze lehet, hogy már rosszabb otthon a tömegközlekedés, és nem csak 10 percet késnek a buszok, de azért tök simán kivitelezhető, mert úgy van, hogy egyik szinkronból a másikba tudod, hogy egy idő után már rutinból, de amúgy meg tudod, hogy ki tudod kalkulálni, hogy mennyi idő átérni. Ráhagysz egy kicsit, hogy mi van akkor, ha ez vagy az késik, vagy nem jön, megnézed a menetrendet, szóval ki tudod kalkulálni, hogy mondjuk a Hidivoxból, úristen a Hidivox, a Hidivoxból mondjuk a Jász utcába kell, most hasra ütök, mert már nem emlékszem, mondjuk kell 1 óra 15 perc. És akkor úgy vállalod a szinkront, hogy jó, azért ráhatsz 1 óra 30 percet. És így, és most könnyebb dolgotok is van, mert már van internet, és meg lehet tervezni az útvonalat, és mindent megmond neked. Tehát most már mindent megmond, minden ott van az interneten, meg tudod nézni, hogy hol van a hely, mivel tudsz oda menni. De most azt képzeld el, hogy 15-20 évvel ezelőtt mi ezt úgy oldottuk meg, hogy nem volt internet otthon,
Tehát most jelen pillanatban, és egyébként is fingom sincs, hogy oldottuk meg. Mert nekem most sincs fogalmam se, akkor se volt fogalmam, ugyanis nem én vagyok az agy ezeknek a kis tervezéseknek, hanem anya oldotta meg ezt az egészet, ő kalkulált, és konkrétan ő volt az én menedzserem is, mert ő beszélt az összes gyártásvezetővel, és ő intézett nekem mindent. Persze, mindig az volt, hogy megkérdezte, hogy ezt vagy azt szeretném-e, vagy hogyha ne adj Isten egy-kétszer hétvégére kellett bemenni, akkor mindig úgy volt, hogy mondta, hogy mindjárt visszaszól, csak megkérdezi, hogy nekem van-e tervem, vagy én szeretnék-e valamit csinálni, bla bla bla. És ez így is volt, de nem én számoltam ki azt, hogy hova, mikor érek. Na, szóval, és most azon gondolkozom, hogy amikor nem volt internet, akkor várjatok, mert itt van az anya nem messze, hogy hogyan is, tehát hogy csináltad egyáltalán azt, hogy ha nem volt internet, hogyan, hogy hova érjünk, mikor? Hello mindenkinek! Hát, hogy ez hogy történt akkor? Van térkép, buszpályaudvarnál, menetrend, és akkor ezeket egyeztettem. Meg ha nem tudtam, és már ugye akkor egy párszor jártunk szinkronba, akkor nagyon sokan segítettek, hogyha új helyre kellett menni, megkérdeztem, hogy tudunk a leghamarabb eljutni, és bizony nagyon segítőkészek voltak és segítettek. De ez így ment. Térkép, buszmenetrend, és ezáltal kikalkuláltam, hogy körülbelül hogy tudunk odaérni, gyalog is mennyit kell menni, úgyhogy ez így történt. De most már minden sokkal könnyebb. Puszilok mindenkit! Na, hát így, érted? Térkép, meg buszmenetrend, kimondani se tudom, nem hogy olvasni az egészet. Szóval... Meg a metró. Hát persze egyetemen villamos, meg metró menetrend, persze általános menetrendek. Úgyhogy, hát így. Úgyhogy meg lehetett oldani. Nyilván lehet, hogy volt olyan, hogy emiatt nem tudtam, vagy nem tudtunk elvállalni egy munkát, mert nem értünk volna át. Nem úgy, mint mondjuk, hogyha valaki felül egy robogóra, és mondjuk a egyik szinkron munka 15 perces szünetében felül a robogóra, és gyorsan átugrik egy másik stúdióba, és megcsinál egy munkát, és visszaér a 15 perces szünet végére. Mindenki tudja, hogy kiről van szó, imádjuk, nagyon vicces, mindig ezen élcelődik mindenki, mindig ezen viccelődik mindenki. Szóval nyilván ezt én nem tudtam volna megcsinálni, nem is csináltam meg, de amúgy tök jó, mert azért ha úgy jöttek ki a munkák, akkor azért elég sok helyre el tudtunk menni azért egy nap. 4-5 helyre biztos, hogy el tudtunk menni. Attól függ, ha jól jöttek ki, akkor akár 6 helyre is. Szóval ezt jól kellett menedzselni, anya szerencsére ebben jó volt. Úgyhogy nem, szerintem a tömegközlekedés nem akadály, hiszen 13 éven keresztül ezt tudtuk véghez vinni, úgy, hogy amiatt sosem késtünk, hogy rosszul lett volna kalkulálva, amiatt lehet, hogy késtünk, mert elcsúsztam az előző helyen, és akkor már nem értem oda a másik szinkronba, de amúgy nem volt ilyen. Mondjad? Bocsánat, még azt akartam mondani, de viszont, hogyha elég közel volt egyik szinkron stúdió a másikhoz, akkor viszont mi szerettünk nagyon sokat gyalogolni, és elindultunk gyalog, és siettünk. Amúgy tényleg, egyébként volt olyan a Városligeten keresztül, igen, meg igen, ilyenek. Igen, tényleg egyébként. Ja, de volt olyan is, hogy tök jó fejkollégák voltak, mert volt egy csomószor olyan, hogy mindig... Na tényleg, jó, most már befejezem, mert ez most hosszú lett, de hogy tényleg volt ilyen, hogy a kollégák egymás közt megkérdezték, hogy hova mész. Átvigyelek? Ez egy folyamatos kérdés, amit folyamatosan minden egyes szinkronban, minden egyes munka végén hallottál, ez volt a rutin kérdés azoknak, akiknek autója volt és megtehették, hogy hova mész, elvigyelek-e, átvigyelek-e. Úgyhogy köszönöm minden szinkronos kollégának, aki autóval volt, és valaha segített, és átvitt egyik szinkronból a másikba, illetve a nap végén nyilván nagyon sokszor elhangzott az a kérdés is, hogy végeztetek-e, hazamentek-e, arra megyek-e, stb. Szóval tök jó kis közeg ez a szinkronos világ, úgyhogy na jó, remélem, hogy sikerült megválaszolni érdemben a kérdésed. Ha még akadt valami, akkor írjál, és akkor ott még kiegészítem, de amúgy bárkitől bármilyen kérdést szívesen fogadok, nyilván olyan kereteken belül,
ha-ha-ha, de hogy akkor szívesen válaszolok, úgyhogy köszi, hogy néztetek, és jövök még több, és ehhez hasonló, és még több emlékkel.